Sziasztok! A mai videó egy PC-s tartalom lesz, méghozzá egy komplett Asus ROG Gamer setupot fogok nektek megmutatni, amiben elég menő felső kategóriás csúcs cuccok vannak, amik után tényleg érdemes vágyakozni. Van egy monitor, egy billentyűzet, egy egér, egy egérpad, egy fejhallgató, valamint egy Asus Gaming PC. Előzetesen elmondom, hogy ez mind olyan cucc, amit szívesen elfogadnék, szomorúan fogom őket visszaadni, remek termékek ezek. A videót az Asus szponzorálta, de az őszinte véleményemet mondom el, mielőtt valaki megkérdezné, hogy tényleg nagyon tetszenek ezek, nem adták a mondandót a számba, ez nem egy reklám, hanem egy bemutató. Most, hogy ezt tisztáztuk, kezdjünk is! Én azért nem vagyok egy kifejezetten profi gamer, tapasztaltnak tapasztalt vagyok, de a mai fiatalok, akik egész nap játszanak, azok tényleg engem lemosnak mindenben, de azért szeretem a jó dolgokat, a minőségi perifériákat. Billentyűzetből nekem is rogos van, amit imádok is, nincsen egységes setupom, inkább ilyen szedett-vedett, nem egy márka köré csoportosul a setup, Sennheiser a fülesem, KTC a monitorom, SteelSeries az egér. Na, ezeket most mindet letakarítottam az asztalról, és helyettük mindenből ide került az Asus-os változat, és hát igen, azért így jóval komolyabb, egységes a look. Nem beszélve arról, hogy az AuraSync miatt az RGB az ugyebár összeszinkronizálható ezeknél a kütyüknél, tehát akár egységes világítást is kaphatsz. Ja, és tudom, hogy sokakat zavar, de lehet mondani ROG-nak, ROG-nek, de az egyszerűség kedvéért most ROG-nak fogom hívni őket, mégis magyarul beszélünk. No de, kezdjünk is a monitorral, ami ROG Strix XC27 UCG nevet visel. Ez egy dual mód monitor, ami azt jelenti, hogy 4K-s nagy felbontású módban is lehet használni, átlag felhasználásra vagy munkára, egyébként ilyenkor is 160 Hz képfrissítéssel, kompetitív játékokhoz pedig egy gombnyomással átállítható ultragyors 320 Hz-es képfrissítésre 1080p-s felbontás esetén természetesen 1 millisekundumos válaszidő mellett. IPS panel, van HDR is, tükröződésmentes bevonat, minden van, ami a játékhoz kellhet, sőt még annál is több. Igazából ez a monitor, ez tényleg munkára is jó, videóvágásra 130%-os sRGB és 95%-os DCI P3 szintér lefedettsége van, valamint HDR 400-as szabvány tud 4K felbontás mellett 160 Hz képfrissítéssel. Én például ezen vágtam most a videókat is. A monitor ergonómia szempontjából tökéletes, széles tartományban forgatható, dönthető vagy emelhető, illetve pivot módra is képes. Van a lábán kábelvezető, talpán pedig mobiltelefontartó is. A dizájn azért egészen gameres, főleg hátulról nézve, ahol van egy elég hangsúlyos ROG logó, ami AuraSync RGB LED világítással rendelkezik. Portok terén viszont van hiányérzetem, van egy darab DisplayPort 1.4, egy HDMI 2.1, egy USB-C, ami DP Alt modot is tud, viszont csak 15 wattos, így laptopot tölteni arról nem lehet. Illetve van még egy jack is. Azért szerintem még egy DisplayPort vagy egy nagyobb teljesítményű USB-C ráférhetett volna ennyiért. Na de szemből nézve a kávák mondjuk nem a legvékonyabbak, de cserébe ellensúlyoz a képminőség, ami a dobozból kivéve is szuper. A gyári kalibráció remek, de természetesen teljesen szétmódolható az ízlésednek megfelelően. A jobb oldalon van egy joystick, valamint pár gomb, a menü rendkívül részletes, viszont átlátható és könnyen irányítható, könnyen módosítható bármi, valamint kedvenc profilok is elmenthetők bele. Van hozzá szoftver is, hogyha nem akarsz a monitor gombjaival molyolni, a Display Widget Centerben ugyanezek a beállítások elérhetők a Windowsból. Tényleg dolgoztam rajta, videót vágtam, napi használat, játszottam vele és imádom, szinte semmit nem is állítottam rajta, a dobozból kivéve elégedett voltam a képminőséggel, játékoknál tűpontos képet kaptam, szép színekkel, remek és gyors válaszidővel. Amiben nem olyan erős az a HDR, a fényerő az kicsit több mint 400 nit ugyan, ilyenkor azért viszont még nem jönnek meg azok az extra részletek, szóval filmnézésre nem ez a legjobb választás, de játékra, valamint munkára tényleg remek volt,
2 az egyben, ami ritka. Hát azért, hogyha az Asus úgy gondolná, hogy jól nézne ki itt ez a monitor a videók hátterében, vágóképeken, hát én örömmel elfogadnám a KTC helyett, hiába 4K-s az is, ez azért más szint. No, hogyha már jó képminőséged van, akkor kell egy jó hangzás is. Na erre itt van a ROG Delta 2 fejhallgató, ami hát egy eléggé prémium füles, és mint kiderült a 3 hetes használat alatt, minden téren lemossa a Sennheiser gamer fülesemet a pályáról. Nos, először is nézzük meg a specifikációkat. 50 mm-es titán meghajtókkal rendelkezik, van térhatású hangzása, Speednova vezeték nélküli kapcsolat az szinte nulla késleltetéssel, Omni-receiverrel is megy, a többi Asus perifériákkal, de emellett dual módban is tud működni Bluetooth-szal is, szóval például a telefonodhoz is csatlakoztatható, miközben a gépen játszol vele, és tudsz vele így hívásokat is fogadni, ráadásul analóg módon is használható, például úgy Xbox-szal is, meg persze vezeték nélkül megy a PS5-tel, meg mondom Bluetooth-szal bármivel. A mikrofon sem egy gyenge darab, ahogy az aksi sem az, akár 110 órán át megy egy töltéssel. 2 szett fülpárna is van hozzá a tuti komfort miatt, egy műbőr és egy jól szellőző textil darabja, és a komfort is király, mivel meglehetősen könnyű, valamint jól állítható és over the ear, szóval a fülemet sem nyomja, hát, és tényleg ez egy baromi jó cucc. Én azzal kezdtem, hogy gyorsan lecseréltem a műbőr fülpárnákat a textilre, mert szeretem, hogyha jól szellőzik, és nem melegszik be a fejem. Maga a fejpánt elég nagy, kisfejűeknek lehet, hogy nem lesz jó, én is a harmadik legkisebb beállításon használtam. A fejpánt belső része fém, nagyon minőséginek érződik, és finoman állítható, és rugalmas is. A fülhallgató része pedig kifordítható. A kezelése pofon egyszerű, a bal oldalon a PC-s vezérlők, hangerőtekerő, lenyomásra a mikrofon némítja, ami ilyenkor pirosan világít, alatta egy akciógomb, például a zeneszámléptetésre vagy szüneteltetésére, alatta pedig a bekapcsoló gomb, míg a másik oldalon szintén vannak gombok, ez pedig a Bluetooth kezelésére van, a Bluetooth hangerő állítható, vagy a Bluetooth-os eszköz kezelhető alatta az akciógombbal, például a telefonodról hívást tudsz fogadni vagy letenni, vagy azon is tudsz zeneszámot léptetni, szóval szimultán működik a kettő. Az Armoury Crate alkalmazásban 1001 opció van a testre szabáshoz, ezekkel egyébként érdemes eljátszani a tökéletes élményhez. Vannak különböző audioprofilok, melyek külön más és más beállítási lehetőségeket adnak. A flat az az alap, ami körülbelül mindenhez jó és remekül is van konfigurálva, de például egy Warzonehoz érdemes az FPS-t berakni, kapunk egy kis térhatást, halljuk minden irányból a lépéseket, a mély hangokat, a robbanások hangját egy kicsit kiszűri, és leveszi, és kiemeli a lépéseket, barom jól szól, miközben tényleg segít a részletek miatt. Én nem is gondoltam volna, hogy ez lehetséges, amit ezen a téren tapasztaltam. A mikrofonnak is természetesen vannak beállításai, például a Noise Gate, amivel a billentyűzet hangjának beszűrődését lehet csökkenteni. A mikrofon hangja pedig ilyen, hogyha teljesen alapbeállításokon van, szerintem a csapattársaid nem fognak panaszkodni a hangminőség miatt. Hangzás terén pedig 24 bites 96 Hz-es lehetőség is választható. Ja, és persze az AuraSync RGB sem marad ki, amit egyébként érdemes kikapcsolni, mert te használat közben amúgy sem látod, az üzemidőt az viszont nagyon befolyásolja. Akár 110 óra is lehet a kikapcsolt RGB-vel, bekapcsolt RGB mellett pedig egy olyan bő 20-25 órára lehet számítani, ami azért jó nagy különbség. Ebben a fejhallgatóban minden adott a tökéletes játékhoz, hosszú távon is kényelmes, mert tényleg könnyű és nem nyomja a fejet, a nyakat, a füleket. A hangzás az kiemelkedően tiszta, rengeteg olyan beállítási lehetőséggel, ami a játékban segítségedre tud lenni. A mikrofonja is jól szól, a dual csatlakozás pedig egy remek feature. A magas tartományok és a basszus terén is nagyon ott van, a középtartomány az egy kicsit haloványabb, így zenehallgatásra nyilván audiofileknek nem ez lesz az ideális fejhallgató, de játékra ez a legjobb, amit valaha is én próbáltam. Eszméletlen komoly segítség például egy Warzone-szerű játékban, hogyha megteheted és nem ANC és füles kell,
Na akkor ezt baromira ajánlom, nagyon tetszik, jó cucc, tényleg. És hogyha már megvan a szuper kép és a hangminőség, akkor mi kell még a jó játékhoz? Ugye jó irányítást. Kezdjük is az egérrel. Eddig egy SteelSeries Apex 3 wireless egeret használtam, na de ez a Keris Ace, ez egy más kategória. Ez annyira megtetszett, hogy beszerzek egyet magamnak, mostantól ilyen egeret fogok használni. Hogy mit kell róla tudni? Ez egy nagyon könnyű, mindössze 54 grammos profi gamer egér, 42.000 dpi-s felbontással, optikai kapcsolókkal, ráadásul vezeték nélkül 4000, vezetékesen 8000 Hz-es mintavételezéssel, ami teljesen beteg tényleg. Hát ez olyanoknak van kitalálva, akik tényleg kompetitív játékokkal játszanak, vagy profi e-sportolóknak. Hogyha megnézzük a külsőt, egy tök klasszikus, átlagos, letisztult dizájnt látunk, jobb kezeseknek, egy kicsit kifelé döntött formával. RGB is csak minimális rajta, a görgő kapott megvilágítást. Alul látható középen a szenzor, egy ROG Aimpoint Pro, mellette a DPI választó, a párosító, valamint az üzemmód kapcsoló, Bluetooth, vezetékes vagy SpeedNova kapcsolattal. A SpeedNova az Omni Receiverrel működik, szóval például billentyűzethez és ehhez is elég csak egy adóvevő, és még így vezeték nélkül is tud 4000 Hz-es mintavételt. A talpak jól csúsznak, és egyébként üvegfelületen is működik. Én a ROG egérpadjával használtam, amivel szuperül összedolgozik, sőt a beállításokban is kiválasztható, hogy pontosan ezen a felületen használod, állítólag a beállításokat is olyankor erre optimalizálja. Kényelmes, ergonomikus és könnyű, a kapcsolók szuperek, szupergyorsak, pontosak és nagyon finoman kattannak, mutatom is. Üzemidőben RGB nélkül 107 órát ígérnek SpeedNova módban, én 3 hete használom, ez alatt 2-ször töltöttem, pedig tényleg nagyon sokat használtam, szóval ez teljesen rendben van. Ez a legjobb egér, amit valaha próbáltam, tényleg könnyű, pontos, gyors, jól irányítható. A körülbelül 60 000-es ára is húzós, de az biztos, hogy a legjobb egerek között van, így akinek fontos az a kis plusz teljesítmény, bátran ugorjon rá. És a végére hagytam a billentyűzetet, ami meg aztán ez atyaég. Tehát ez a valaha legjobb billentyűzet, ami nálam járt, hogyha gamer szemszögből nézzük. Egyedül csak azért nem vennék ilyet, mert nekem mindenképpen szükségem van a Production-höz egy teljes funkciógombsorra, valamint a numerikus részre, és a magyar kiosztásra, szóval én maradok a 96%-os ROG Strix Scope 2-nél. De nézzük, hogy mi ez a kis picike billentyűzet. Ez egy Falchion Ace HFX, olyan 80-90 ezer forinton kapható jelenleg. Hát eléggé magas polcon van, de nem véletlenül. Szóval, hogyha ránézzünk, akkor 65%-os billentyűzet, jó mini, hogy a egérnek legyen elég helye az asztalon, és szintén nagyon beteg specifikációkkal rendelkezik. A 8000 Hz-es polling rate az itt is megvan, nehogy véletlenül egy töredék millisekundumot ugye elveszíts az inputtal. A kapcsolók pedig HFX-es mágneses kapcsolók, azaz nincs igazából kontakt a lenyomáskor, csak egy mágneses mező alapján dolgozik lineáris, és a mágneses mező miatt módosítható egyébként az aktuálási pont, ami lehet akár egy egészen durva 0,1 mm is, azaz effektíve épp hogy hozzáérsz a billentyűzethez, már lenyomásnak érzi. Ez plusz a 8000 Hz, ez tényleg brutál, extrém, gigagyorsá teszi. Én nem is voltam egyébként képes ezt megszokni, de állítható, akár 4 mm is lehet, én úgy használtam. Van egy rapid trigger gomb is, ami amúgy kezdjük ott, hogy egy mágneses kapcsoló, és annyira finoman jár, hogy konkrétan ezt öröm kapcsolgatni, stresszoldásnak is tökéletes. Én még életemben nem láttam semmin olyan kapcsolót, aminek a megnyomása ilyen élvezeti értéket ad. Na de ez a mód meg arra van, hogy a reset pointot megváltoztasd, a billentyűzet, hogyha egy pici lenyomás után elindul felfelé, azonnal resetnek veszi, és már nyomható le újra a billentyű. Aztán van speed tap mód is, ami már gyakorlatilag egyes játékokban cheatnek számít, mert előnyt ad. Én úgy tudom, hogy például a Counter-Strike-ban
valahogy bannolták is ezt a lehetőséget, hogyha az F-ent és a tabot megnyomod egyszerre, bekapcsolható ez a mód. Hogy is működik? Hogyha ugye egy normális billentyűzettel megnyomod az A-t, és elmész balra, majd a D-t, akkor egyszerre, ha nyomod a kettőt, akkor megáll a karaktered, a kettő az kiüti egymást. De itt nem. Hogyha a kettőt egyszerre nyomod, akkor felengedi a régebbit automatikusan, és hogyha a kettőt egyszerre így gyakorlatilag nyomkodod, el tudod érni azt, hogy egy kicsit jobbra és egy kicsit balra mozog folyamatosan, ami például megnehezíti az ellenfeleknek, hogy eltaláljanak téged. Hát mit ki nem találnak a minimális előnyök érdekében. Érdekes még egyébként, hogy van egy érintő felülete is itt hátul, és egy módválasztó gomb. Itt tudsz például hangerőt, médiát, vagy akár aktuációs pontot is kezelni, és a kis csúszka érintésével tudod ezeket az értékeket szabályozni, fent a LED világítás pedig visszajelezi róla. Ez egy tök okos dolog. A lenyomási érzet tökéletes, a gupakok PBT DualShock technológiával készülnek, és a hangja is nagyon kellemes, de egyébként tele van tolva hangszigeteléssel, meg eleve gyárilag zsírozva vannak a switchek is. Gyakorlatilag 5 rétegű szilikon meg habszigetelés van a switchek alatt, és jár egy fedlap is a billentyűzethez, ami például koszos környezetben vagy állatszőrös helyen védi a billentyűzetet, hogyha épp nem használod, de ez úgy van kialakítva, hogy mint egy tálcára rárakhatod a billentyűzetet, ennek a belseje is egyébként valamilyen puha, szivasszerű anyag, és így még egy plusz réteg tompítást kapsz. Nagyon király a billentyűzet hangja, hallgassátok! És természetesen teljesen személyre szabható az Armoury Crate-ben, és a dual módja is működik, 2 számítógéppel lehet szimultán használni, látható is a 2 USB-C-s csati a hátulján, és természetesen a dőlésszög is állítható több lépcsőben. Ez egy annyira tip-top billentyűzet tényleg, hogy ha lenne belőle magyar, még el is gondolkoznék rajta, hogy beszerezzek ilyet csak játékhoz, pedig az én ROG billentyűzetem se piskolta. Amikor azt teszteltem, azzal is igen boldog voltam, hogy milyen jót találtam. De ezeket a cuccokat, az összeset, amit bemutattam most, nagyon-nagyon eltalálta az Asus, és ezek mind csúcs termékek. Ezek mind felsőpolcos prémium termékek, nem fogja tudni bárki megvásárolni, ez tény, de aki megteheti, vagy szüksége van a csúcs teljesítményre, ezekben kétlem, hogy csalódni fog. A többiek meg legalább vágyakozhatnak valamire, mert sajnos tényleg nem tudom videón keresztül ezt átadni, de én nagyon-nagyon elégedett vagyok az összessel. Az Asus setup meg ugye teljes akkor lenne, hogyha ROG számítógéppel használod ezeket, de ezzel a NUC 970-nel már túl hosszú lenne a videó, majd egy külön videót kap, amit majd később ide fentre beteszek. No, ti mit gondoltok ezekről a ROG termékekről? Vennétek ilyeneket, hogyha korlátlan pénzből gazdálkodhatnátok? Vagy van valakinek ezek közül bármilyen? Írjátok le kommentben. A videóm remélem hasznos volt, hogyha igen, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Az Asusnak pedig köszönöm szépen a lehetőséget, hurrá, legalább most már tudom, hogy most már vágyom ezekre a cuccokra. Tényleg baromi jók. Nektek pedig köszönöm szépen a megtekintést, legyen szép a napotok, sziasztok!